Sziasztok, Balogh Petya vagyok, az NNG Kft. Egyik alapítója, sok éven át technológiai vezetője, vezérigazgatója, és most nyártól angyalbefektető. Ahogy Lee Iacocca, a Chrysler legendás vezetője mondta, egy sikeres céghez csak 3 dolog kell: people, product and profit. Ezért nagyon fontos, hogy rögtön az elejétől legyen egy elképzelésünk arról, hogy milyen üzleti modellben fogjuk a céget üzemeltetni, honnan fog a pénz bejönni, és hogyan leszünk profitábilisak, hogy egy pozitív spirálba kerülhessen a cég, amiben a pénzből, a profitból újabb emberekkel tudjuk bővíteni a csapatot, tovább bővíthetjük a termékünket, és ezzel még profitábilisabbá tudjuk azt tenni. Most arról fogok beszélni, hogy milyen üzleti modellek léteznek, és hogyan válasszuk ki vállalkozásunk számára a legjobbat. Üzleti modellből nagyjából végtelen elképzelhető, rengetegféle üzleti modell létezik a rengetegféle iparágban a világban. Úgyhogy én most a szoftveriparágról fogok beszélni, és arról, hogy mik a főbb üzleti modellek, amiben egy szoftverterméket vagy egy felhő alapú terméket el tudunk adni. Az első modell, amivel én legtöbbet foglalkoztam talán az utóbbi években, az a B2B értékesítési modell. A B2B az azt jelenti, hogy business to business, azaz amikor az ügyfeleink nem a magánszemélyek, hanem vállalatoknak adunk el valamit. Ebből is meg szokták különböztetni a B2 kis B és a nagy B változatokat, azaz amikor kis cégek ezreinek, százezreinek vagy millióinak adunk el egy terméket, illetve a B2 nagy B-t, amikor néhány darab óriás ügyfélnek adunk el terméket. Ebben az esetben nyilván nem az átlag felhasználókat szólítjuk meg, egy B2B modellben sokkal könnyebb pénzt kérni a termékért, hiszen az ügyfeleink vállalatok, akiknek ha pénzt tudunk teremteni, vagy ha pénzt tudunk spórolni, vagy hatékonyságot tudunk növelni, akkor sokkal könnyebben lehet a szájukból kiénekelni a dollárokat, vagy a sajtot. A másik nagyon fontos modell a B2C, a Business to Consumer, ami arról szól, hogy végfelhasználóknak, embereknek, húsvérembereknek adjuk el a termékünket. Általában ebben a modellben akkor szoktunk gondolkodni, hogy ha a termékünk mindenkinek releváns, vagy nagyon sok millió embernek, akár milliárd embernek releváns a világban. Egészen más filozófiát igényel ez, hiszen teljesen máshogy kell eladni. Itt sokkal fontosabbá válik az, hogy tudja kipróbálni, mennyire nyitott erre a témára, és hogy tudjuk oda csábítani őket, oda terelni őket, és mennyire sikeresen tudjuk meggyőzni őket arról, akár online felületeken keresztül, marketing efforttal, termékbemutatással, hogy a mi termékünk a legrelevánsabb számukra. Ebben az esetben szintén nagyobb fókusz kap általában a termékfejlesztés, és nagyon nagy szerepe van amúgy a trendeknek és a divatoknak is. Tehát ez egy gyorsabban mozgó, gyorsabban változó világ általában a B2C, a B2B világhoz képest, ami egy lassabban mozgó, kiszámítható pályát szokott általában jelenteni. A B2C-ben jellemző, de B2B-ben is gyakran előforduló nagyon fontos modell még, amiről mindenképp beszélni kell, az a freemium modell. Ez a relatíve új modell arról szól, hogy a termékünknek egy jelentős részét, vagy a szolgáltatásunknak egy jelentős részét ingyen odaadjuk mindenkinek, ők ezt szabadon használják, és már önmagában egy olyan értékes szolgáltatást vagy terméket kapnak, amit szívesen és sokáig tudnak használni. Cserébe az extra funkciókért, a kényelmi funkciókért pénzt kérünk. Azaz beetetjük a tömegeket, nagyon nagy tömegeket elérünk az ingyen verzióval, és utána pedig egy fizetős verzióból jön be a mi bevételünk. Ez a modell néhány éve nagyon nagy hype-on ment keresztül, nagyon felkapták, rengeteg könyv született róla, hogy ez lesz a jövő bizniszmodellje. Azért néhány évvel később sokat korrigáltak ezen a prognózison, és kiderült, hogy nem minden cég számára ez a megfelelő modell. Freemium modellről akkor érdemes gondolkodni, hogyha nekünk egy-egy újabb userrel, egy-egy újabb felhasználóval nincsen extra költségünk. Nyilván freemium modellben nagyon nehéz sört adni, hiszen ott minden egyes sörrel költségünk keletkezne, bár biztos, hogy népszerű lenne a szolgáltatásunk, szinte kizárt, hogy ebből meg tudnánk élni. A másik buktatója tud lenni ennek a modellnek, hogyha nagyon elkülönül az a tábor, aki ingyen használja a szolgáltatásunkat, attól a tábortól, aki fizetne érte. Több olyan szolgáltatás is van a piacon, ilyen például a LogMeIn-nek a szolgáltatása is, ami először mindenkinek ingyenesen próbálta a szolgáltatást nyújtani, és csak a kevesektől pénzt beszedni az extra szolgáltatásaiért. Idővel viszont rájöttek, hogy akkora a költségük ezen a sok millió, sok tízmillió embernek nyújtott ingyen szolgáltatáson, hogy nem éri meg ezt fenntartani, és nem azokból a userekből lett az ő fizető felhasználó bázisa, akik az ingyenes verziót használták, hanem ez a kettő egész jól elkülönült. Ezeken kívül természetesen még sok modell, nagyon sok modell létezik, amit akár szoftverben alkalmazni lehet. Mindenképp érdemes utána olvasni a témának, nagyon nagy a szakirodalma, és érdemes végig számolgatni, végig sakkozni azt, hogy melyik modellbe érdemes belevágni,
És idővel később egy cég életében nagyon sokszor történnek ebben változások is. Az NNG Kft. Életében is volt több ilyen változás. Először próbáltuk megszólítani magukat a felhasználókat egy SD kártyával, később eszközgyártókkal dolgoztunk együtt, akik a piacra vitték a termékeinket, később pedig autógyártókkal dolgoztunk együtt. Mindegyik esetben egy kicsit más modellt, más üzleti modellt igényelt a tevékenységünk, és máshonnan folyt be a pénzünk. Egyik kedvenc könyvem a témában Chris Anderson Free című könyve, ami a freemium üzleti modellt járja körbe. Ebben a könyvben Chris alapvetően nagyon pozitívan áll az üzleti modellhez, bár később ő is belátta, hogy nem minden esetben ennyire egyszerű ez a helyzet, de egy nagyon jó alapot ad ennek a modellnek a megértésére.